DJ Kick. Szervusztok, nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit, minden fiút, minden lányt, és ez a DHC csapat, és ez újra a DHC csapat. Úgy gondoltam, hogy én először nagyon mély benyomást fogok kelteni a csatornán, mivel Watch Dogs-szal fogok játszani. Hát, mit kell tudni a játékról? Annyi az egész, hogy TPS, van benne ugye multiplayer, amikor más játékába mész bele, vagy éppen ők jönnek be a tiédébe. A játék lényeget, hogy hackelni kell, Y-on nyitom meg a profilert, U-val hackelek, és a többi kiosztás, ezt tényleg el lehet mondani, hogy tényleg nagyon konzolra szabták a játékot, de nagyon érdekesen vannak elhelyezve a gombok. De ne húzzam az időt, szerintem most ebben a videóban megcsinálunk egy küldetést, sőt nem is ebben a videóban, mivel csak egy 10 percest szánok, csak megyünk, aztán álljunk csak meg. Így megcsinálunk egy beszivárgást, és hogyha az 10 percen belül meg lesz, akkor szerintem egy torony hackerést is megcsináltam. Igen, az akadás egy területen és csak nem annyira erős a gépem, amennyire kellene, hogy legyen. És az autózás nagyon jó. És ez az egyik beszivárgás küldetés, ott van a ember jobb felső sarkában az ökkel, ott a beszivárgás, van fixer megbízás, konvoj, bűnöző konvoj, sima, ami így a városban történik. Bűncselekmény. Az autóval, akkor már jobb lesz. Most már elég lesz. Igen, idővel, hát beszivárgása magyarul a neve. Úgy csak magáról a játékról, hát nézzétek meg, és közepesen van az állítás. Nagyon gyönyörű, tehát hogy fújja a széleiden kabátját, szerintem nagyon szép. I think I'll pay this guy a little visit. I doubt he'll like my visit, but I'll give him something to think about in the hospital. És ennek a beszivárgás küldetésnek igazából az a lényege, hogy van egy ember, vagy kettő, vagy három, és hát a fő... van egy ilyen csoport, és azoknak a főnökét kell lekapcsolni. Vagy főnökeit. Tabbal lehet ezt a kis inventorit megnyitni. Ez érdekes lesz. Beats me. Probably a power surge or something.
Csak akarom. Ó. Tökéletes. Ah, man, that's one of ours. És akkor profilozóval lehet meg nézni, hogy ki a célpont. Junk. Ez Should I? Shouldn't I? Heads down! Go! Find him! Look out! Go! Don't come back till you got him! Flush him out! I'll look over there. Na jó van. Nem akarom ezzel az időt húzni, inkább nézzétek, hogy mi történik. Milyen a játékos mondok. Hol vagyok? Akkor... So guess what? Hey, watch it, pal. Kussolja. Hey, hey, watch where you're going next time. És elütvited. Get Oh. out. Help! Someone help! Someone's shooting! Közlekedni tudni. Hey, be careful, buddy. Vezették ezt. Oldalra se pörög a flashface lenne. Van egy. De sok. Szóval ez a toronyekre és az ilyen logikai feladatban keresd meg a kapcsolat, hogy állapolni tud a tornyot. És akkor a éden állapolja. És több rejtek el. Ez minden lesz elérhető.